Szép zup, jedes zup, ha megázik, kidobjuk zup. Hita, palita, szépen szólok, pacita, nem mutatja szépen, élünk el a pacita. Tette, papa, tette, itt van már az este, köszöngetnek szépen, csillagunk az égen. Ég a jég, emelő jég, aki lágot látni akar, minden kupoljék. Boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Itt a kis kosályba kiállnénak, leálljatiktak, talán leszek a baba, ami eszem adta. Hip-hop-husz, peka-hip-hop-husz, ide-oda, meg a mada, kicsi vadda, messze tudda, tőke szosejus, peka-hip-hop-husz. Látsz, ezt lát, icita, színem van, a seje van, a végig kívánok, na, pénzt van, a kaika, fotójoki, aj, tímeállok rá, találjon szigorán, szísz, nem is helyhát, hanem szísz, tűz, jaj, de messze a kanál is, ég a város. Hájba szújta van, három fia van, iskolába jelzett, az iboszkot várni meg, a harmadik himnak van, na dudáját, hogy a nagyon dánadánadan, de szép hangja van. Te van meg a tipő, hogyha megyek, a bálba illetőn. Egy fontoskát, egy doboskát, jó kötő vajjálát. Hátajtanik, csak mannik az áját. A fontoska, a talpaszka, az három ölelés. A leadása, három csók és kész. Te vagy gohé, te van meg a cipő. Hogyha megyek a bálba illetőn. Most már te Varga, jaj, az édes sajám lát. Éjjel futok, elkapok jól át. Kis kajáca, nagy kajáca, kis vitel már a kajáca. A kis hűsz már ide véle, a tejem meg meleg éve. Ebben nem szökezes a lába, ebben nem. Tiszen beszélni, ritkán pisan lép, ebből az alja, bádok, ritkán pisan a fején. Itt a főszögellóba, gyeriközik a kanál, csetászik, ha jö, bukázik a megtőjő, hülye, vigalom. A bosszak a jutalom, mákos patkóba kávé, étük van a pajátik. Kopászák a hetes bácsi, itt szoktak a kolbász bázni. Jobban kérjük, többek körben már víz hozzá. szalonnát is. Tiszák széke, csite csotogé lesz készje. Hogyha kész a hetes bácsi, tessék miket megkínálni. Dánszőjész, kobocos és a talpaim vagyok. Bum-bum, a házam szőlyegetek, a medveim vagyok. Bum-bum. Vége van? Nem. Ha brummogok. Kis megjel meg az ejtőjegetek. A mállapok jutni, szedem. Nézett kedvelem. Kit kacsát, egy csiga megelőz, túl a szúaj, kábeli dögőz. Többet nem érdekelek már. A farsang. Gálóba, igőzik a kanál, csodásja a havejő, bukázik a megtőjő, helye hújja, vigalom, nem tudom van, helye hújja, vigalom,
Hapossákkal jutalom, Markuszpat kubok kávé, értük van a pajádi, helye fújja vigalom. Hapossákkal jutalom, segíts a ja! Hapossákkal jutalom, Markusz, ne kamerázod, utána nézzetek tovább.